Hello! Ebben a videóban megmutatom, hogyan lehet az Odoo 17-be bekerült ingyenes NAV-os számlázót beállítani és használni azt. Legelőször is nézzük meg a settings oldalon, hogy milyen rendszerről is van szó. Ahogy látjátok, ez az Odoo 17 Community Edition. Nincs más teendőnk, mint megnyitni az Apps menüt, rákeresni, hogy Hungarian, de nem csak appok között, hanem minden modult szeretnénk listázni, úgyhogy egyből aktiváljuk is a Hungary e-invoicing modult. Ezt telepíteni fogja amúgy az accountingot is, mert hogy arra épül. Ez néhány másodpercbe telik jobb esetben, rosszabban percekig. Ahogy látom, ez más egyéb telepítést is elindított, azért dobott bennünket a weboldal konfigurátorhoz, amire nekünk jelenleg nincsen szükségünk, úgyhogy ezeket kiixelve simán visszamegyünk. Megnézhetnénk most az appok között, hogy települt-e, de hát én szinte biztos vagyok benne, hogy települt, és más módon is leellenőrizhetjük, úgyhogy menjünk egyből az invoicing fülre, és görgessünk oda, hogy milyen lokalizációk érhetőek el. Bár ebben a tesztrendszerben igen jobb felül lehet választani. Létrehozott ő most saját maga egy Who Company-t, tehát arra kell váltanunk, és akkor lesz elérhető a magyar számlázás beállítása az invoicing fül alatt. Meg is találtuk, itt van a Hungarian Electronic Invoicing rész, ahol mi most egy tesztrendszert fogunk beállítani, tehát a módban a tesztet választom, és mivel vágólapon a jelszavam van, ezért most először azt másolom be, a másik ablakból pedig akkor ugye a technikai felhasználó adataira van szükség, amit a NAV oldalon lehetett létrehozni, úgyhogy ezeket fogom szépen ide bemásolni. És van itt még egy lehetőség, ami speciális adózásra vonatkozik. Ezt most itt nem kell kiválasztanunk, hiszen az Individual Exemption az alanyi adómentes adózásra vonatkozik, a Cash Accounting ugye az a pénzforgalmi áfás adózókra vonatkozik, illetve van egy Small Business elnevezésű, ami pedig katásokra vonatkozik, mert hogy katások még mindig vannak. Amit talán itt érdemes megemlíteni, a Cash Accounting azért, mert itt a NAV beállításában ez megtörténik, az nem azt jelenti, hogy az Odoo ezt figyelembe fogja venni, ez csupán annyi, hogy ez rá fog kerülni a számlaképre. Azért is ebből a háromból lehet választani, mert ezek olyan speciális esetek, amelyek a számlaképet is módosítják, de ugye arról tudni kell, hogy például a pénzforgalmi áfa szemlélet esetén másképp is kell az áfákkal elszámolni, és amúgy ezt a módot is támogatja az Odoo, de azt máshol kell benne beállítani. Viszont általában nem ezeket használják a KFT-k és vállalkozások nagy többségét, hanem sima egyenes és alap áfa beállításokat, tehát ezt a mezőt üresen hagyhatjuk, és akkor, hogyha megnyomjuk, hogy Save, akkor remélhetőleg nem is nagyon lesz más dolgunk. Így van, jelez nekünk, hogy a cégünknek az adószámát is be kell állítani. Úgyhogy egy másik ablakban én ezt azonnal meg is fogom tenni. Biztos, ami biztos. Erre az oldalra most nyomunk újra egy mentést, és meglátjuk, hogy elfogadja-e. Így van, most nem jött hibaüzenet, tehát a céget
illetve a NAV kapcsolódást, azt most jól beállítottuk. Úgyhogy próbáljunk is egy számlát kiállítani. A legegyszerűbb, hogyha létrehozunk egy új számlát, mégpedig egy tesztvevőnek, aki legyen amúgy egy magánszemély. Tehát neki nem lesz adószáma, viszont címadatokat mondjuk megadhatunk. Meglátjuk, hogy mi másra lesz még szükség. Most tételezzük fel, hogy az alapból beállított 27%-os áfával egy tételt, egy terméket fogunk eladni, ami amúgy termék, nem pedig szolgáltatás, vagy feliratkozás, vagy bérlés, vagy bármi egyéb, amit az Odoo még pluszban tudna amúgy kezelni. Lehet, hogy valamit még kérni fog, meglátjuk. Most úgy tűnt, hogy ez be is került. Legalábbis sikeresen beküldtem, mert ugye posted státuszba került ez a számla. És akkor mondjuk megnézhetjük, hogy hogyan is néz ez ki. Ha rákattintunk erre, akkor itt lehetne a különböző módosításokat megtenni a számlaképen, és hogyha ezt elfogadjuk, akkor itt történik a további érdekesség, hogy a partnernek még nincsen e-mail címe beállítva, illetve az adószám a company-ban mégsem lett neki elegendő, úgyhogy azon módosítani kell. Meglátjuk, hogy ha rákattintok, akkor oda vezet-e? Igen. Hát tudni kellene az adószám utolsó 2 számát is, amit fejből most nem tudok, úgyhogy megnézzük, hogy elfogadja-e mondjuk ezt, vagy erre már hibát is fog adni. Ha hibát ad, akkor kikeresem természetesen a teszt adószám utolsó 3 karakterét is, de most nézzük meg, hogy sikerül-e ezt a számlát beküldeni ennek a tesztvevőnek, vagy sem. Tehát így fog kinézni, ez egy előnézeti kép. Tesztvevőnknek nincsen adószáma, mert ez egy magánszemély, de a sajátunk az feltüntetésre került helyesen. Vissza tudunk menni a szerkeszthető módba. És itt ugye a NAV 3.0-át, hogyha bekattintjuk, akkor elvileg most fog a számlaküldés a háttérből megtörténni. Ez a send valójában nem a NAV felé történő küldést jelentette, hanem itt az ügyfelünknek, a vevőnknek tudjuk elküldeni a számlát, és ezt a pop-upot az én böngészőm most amúgy blokkolta, úgyhogy megnyomjuk még egyszer. Amire már egy szép hibaüzenetet is kapunk, de szerintem ezzel most nem kell foglalkozni, mert a lényeg az, hogy ez megtörtént, és le is generálódott a PDF, ahogy az a jobb oldalon látszik, a bal oldalon pedig lett egy tranzakciós szám, ami a NAV adatszolgáltatáshoz tartozik. Igazából meg is nézhetjük ezt, hogy beérkezett-e a NAV-ba ez a számla, mert ugye a NAV-nál vannak adatszolgáltatások, és a kimenő számlákra is rá tudunk nézni, mondjuk a mai nappal, ahol láthatjuk, hogy az Invoice 2405-ös számla lett. Na nézzük csak, hogy tényleg ez a száma. Igen, itt látjuk, hogy ez a 05-ös számla, és ez bekerült gépi adatszolgáltatás által a NAV
rendszerében. Itt van az összes többi részlet, ugye, amiket beküldtünk. Annak ellenére egy e-invoice-nak hívja magát az app, attól függetlenül ez egy papíralapú számla, és a papíralapú számláról történik meg a jelentése. Azt gondolom, hogy ezt elég egyszerű volt beállítani, és mindenképpen mondhatjuk, hogy ez egy nagyon nagy előrelépés, hogy ez bekerült az Odoo-ba, és mindenkinek ajánljuk, hogy használja, de azt is meg kell róla jegyezni, hogy ez még csak egy része a számlázásnak, hiszen a számlázás az nagyon speciális tud lenni, az ÁFA törvény szabályozza nagy részt, ami egy nagyon hosszú jogszabály, így a rengeteg speciális eset, a fordított adózás, harmadik országbeli ÁFA, stb., vagy például a folyamatos teljesítés speciális esetei nem biztos, hogy jelenleg kezelhetőek ebből, de várhatóan ezek is bekerülnek a jövőben. Tehát a lényeg az, hogy néhány kattintással az Odoo ingyenes community verzióból is be tudtuk küldeni a NAV-ba a számlát, így hivatalosan is használható az Odoo számlázásra. Egyelőre ennyi, hogyha lesz bármi frissítés vagy újdonság, akkor azzal újra jelentkezünk. Köszi!